Szevasztok srácok, jó estét kívánok mindenkinek, üdv a mai streamben. Előre is szeretném mindenkitől elnézést kérni, mert hogy tegnap este óta mocskosszarú vagyok, egész nap az ágyat nyomtam. Lázas vagyok, meg ilyenek, de megpróbálom ezt a Gamescom Opening Night Live-ot lehozni nektek a lehető legszórakoztatóbban, hogy beszámoljak nektek azokról a játékokról, amik így ma este 8 órától ebbe az egészen 1 órán át tartó élő adásban meg fognak jelenni. Ha lihegek, meg szenvedek, az ezért van. Na, az első dolog, amit muszáj, hogy átbeszéljük, nem soká 6 perc múlva kezdődik egyfajta pre-show. Én is pre-show-t csinálok, azaz azt jelenti, hogy 8 óráig beszélgetni fogunk arról, hogy miket várok ettől a mai streamtől. Hú, bezze, nem kapok levegőt. Szóval miket várok ettől a mai streamtől, milyen játékok várhatóak. Ugye azt tudjuk nagyon jól, hogy érkezni fog a Call of Duty lesz bemutatva, aztán megkapjuk a World of Warcraftnak az új kiegészítőjének amúgy a cinematic trailerét, ezen kívül a Resident Evil is tiszteletét teszi, de a Gamescom amúgy ma a 0. nap van, ez azt jelenti, hogy ettől függetlenül azok a kiállítók, akik már most is kint vannak a Gamescomon, azok már elkezdtek szivárogtatni, meg infókat kitenni. Ugye szándékosan szokták ezt így csinálni, pont azért, hogy a kisebb stúdiók ne veszítsenek akkora fókuszt, amikor a nagyok elkezdik durogtatni igazából a jóságport. Személy szerint én magam 8-szor voltam már Gamescomon, annó voltam a konzolvilág, meg az IGN-nek is a képviseletében, volt lehetőségem hands-onozni annó Battlefield 1-et, Battlefield 5-öt, elsők között próbálhattam ki annó a Witcher 3-at. Nekem az egyik kedvenc rendezvényem mind a mai napig. Sajnos a Covid után volt egy időszak, amikor a Gamescom eléggé megcsapant, viszont most kezdett el megint, én azt gondolom, hogy visszatérni amúgy a normális kerékvágásába. Több mint 400 000 ember látogat ki amúgy a Gamescomra, ugye ez mindenkinek látogatható. A 0. meg az első nap az, ami külön jegyeket kell hozzá vásárolni, a többihez viszont bárki hozzáférhet. Ugye itt ez úgy néz ki a magát a Gamescomot, hogy elképzeljétek, hogy egy kibebaszott nagy csarnokok vannak, és azokban a csarnokokban igazából úgy hívják ezeket, hogy show floor, a kiadók, a gyártók kiteszik nagyon szépen megkomponálva a standjukat, és akkor ki lehet próbálni a soron következő játékukat. Hosteszek vannak, jó fejek, és mindenhol kibebaszott PC, elektronikai illat van. Na, viszont amíg itt várunk ebben a fél órában, gyorsan menjünk át azokon a dolgokon, amiről már a Gamescom 0. napján, a Opening Night Live előtt már elkezdtek beharangozni. És hadd mondjam el még egyszer mindenkinek, bocsi, kurva beteg vagyok tegnap este óta, egész nap az ágyat nyomtam, lázas vagyok, szóval, de próbálok mindent úgy csinálni, hogy ebből ti ne vegyetek nagyon észre semmit. És igen, a kamera alatt megjelent egy donation goal, ez nem kötelező, de hogy a stúdió projektre gyűjtök a segítségetekkel, mert egyedül nem tudom jelenleg kivitelezni. Na, szóval, az első nagy dolog amúgy az a Project Gotham Racing, az egy tök más játék volt. A Project Motor Racing, aki nem tudná, hogy mi az a Project Motor Racing, a Project Motor Racing annak a csapatnak, és Ian Bellnek a soron következő játéka, aki annó a Project Cars-okat is csinálta, az 1-et és a 2-t, aztán a 3-at is, de akkor ő már kivált a csapatból, mert nem tetszett neki az irány, amit a kiadó indított. De a lényeg az, hogy ez itt maga a Project Motor Racing, ugye tudjuk azt, hogy ez novemberben fog érkezni, és ez az új trailer a játékból. Nagyon impozáns, nagyon várom a játékot, mert hogy ez egy olyan autós játék lesz, ahol úgy tudod felépíteni a karrieredet, hogy nem csak, hogy nyerned kell, hanem úgy tudsz elindulni különböző kategóriákba, hogy meg kell venned az autót, fizetned kell azért, hogy az autó eljusson az adott pályára, hogy emiatt amúgy nagyon izgalmasnak tűnik szerintem a Project Motor Racing. 70 autó lesz benne az elmúlt 50 évből. Jól néz ki amúgy, biztos vagyok benne, hogy a fizika is nagyon jó lesz, rengeteget dolgoztak rajta, egész végig követtem amúgy a projektet, amíg fejlesztés alatt állt. Ugye írták is, hogy 10 Definitive Racing kategória lesz. Jól néz ki, nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy ez az egyik nagy érdekesség amúgy, hogy ők nagyon átdolgozták amúgy mind a fűnek, mind pedig a kavicságyásnak is amúgy a fizikáját. Szóval itt valóban, ha belemész ezekbe, akkor az valóban fel fog kerülni az aszfaltra, és az amúgy problémákat tud okozni majd nyilván.
Az ideális évem 18 szkennelt pályával rendelkezik majd a játék. Nagyon kíváncsi vagyok rá. Nagyon várom, bízom benne amúgy, hogy jól fogunk ebbe szórakozni. Szerintem a karrier módja is rendben lesz. Igen, srácok, közben amúgy látom, hogy kérdezitek, igen, érkezik a Euro Truck Simulator 2 és az American Truck Simulator is PlayStation és Xbox-ra, holnap reggel megy ki róla a videóm. Ez jól néz ki. Remélem sikeres lesz amúgy a játék. Ó, ez a Mustang, ez... Oh, Istenem. Igen, és amúgy nagyon érdekes, hogy lesz mod támogatás PC-n és konzolon is hozzá. Karriermód, Survival Style. Nagyon érdekesnek néz ki amúgy a karriermód is. Kíváncsian várom. És nagyon Project Cars feelingem volt ettől a tényletől amúgy. De legyen is. Ez jó lesz, azt várom. Aztán mutatok még mindjárt érdekességet, amit már most tudunk a Gamescomon. Aha, és november 25, és amúgy a Giant Software a játéknak a kiadója. Aki nem tudja, ki az a Giant Software, az eddig valószínűleg egy barlangban élt. A Giant Software a Farming Simulatornak a kiadója és tulajdonosa is egyben. Érdekes amúgy, hogy őket tudták meggyőzni amúgy itt a srácok. Aztán, ami még itt érdekesség, és mindenféleképpen meg akartam nektek mutatni, az ez. Ugyanis most lett 30 éves az ROG, ugye a Republic of Gamers, és erre a 30 éves évfordulójukra itt a Gamescomon bemutattak egy ROG Matrix GeForce RTX 5090-es videókártyát, egyedi kialakítással, brutálisan jól néz ki szerintem. Quad fan cooling, ugye 4 ventilátoros feloszlás, vagy 4 ventilátorral rendelkezik. BTF Graphics Card High Power Adapter, ez nagyon érdekes. Aki nem tudna, hogy mi ez a BTF Graphic Card, a BTF-ről annyit kell tudnotok, hogy ez a kártya már fel van készítve arra, hogy maga az alaplap legyen az, ami átadja ennek a videókártyának a power supply szükségletét. Szóval nem külön kell ez a 12 VHPVR csatlakozó bele a közvetlen a tábból, hanem vannak ezek az új BTF alaplapok, amik nem is tudom amúgy, hogy szóval, hogy ami nem, azon csodálkozok, hogy ezek az alaplapok nem izzanak, miközben használat alatt vannak, mert gondoljátok el amúgy, hogy az alaplapon átmegy, most például ennél a kártyánál 800 wattot fog fogyasztani, vagyis hát képes 800 wattot is fogyasztani, olyan BIOS van rajta. Az azt jelenti, hogy csak a videókártyán, a PCI csatlakozón keresztül, vagy a PCI csatlakozó résznél az alaplapon 800 watt megy végig. És egyszerűen nem értem, hogy ezt hogy csinálják, hogy nem kezd el izzani az alaplapon az egész elképesztő. Na hát itt jó mutatják a fiúk, nézzétek meg, itt pont mutatja, nézd, rámegy az alaplapra, és ott már jön a Palpatine. Unlimited power! De hát ugye dual power input van, szóval lehet rá csatlakoztatni a 12V HPVR csatlakozót is, ugye, amivel nagyon sok probléma van. És up to 800 watt power input, elképesztő, 800 watt, bazd meg. Gondoljatok bele, egy PlayStation 5 eszik egy ilyen 250 wattot nagyjából, és most egy RTX 5090, ami ez a 30. éves Anniversary Edition, 800 watt. De már a 4090-hez is volt annó olyan BIOS, ami 1000 wattot engedélyezett a GPU-nak fölnyesni amúgy 1000 watt. Tehát felfogjátok, hogy ezek milyen számok? Jó, hát ez amúgy a csúcsa van járatva, metal GPU cooling van rajta, vapor chamber, hát ez egyértelmű. Heatsink is át van alakítva, de nekem nagyon tetszik a dizájnja, hogy pont pirosan használom mostanában a gépemet, szóval illene bele ez a piros dizájn, de hát ez kurva drága. Aztán ezen kívül még az Asus, amit bemutatott, a World Fastest OLED monitorja, ez egy 540 Hz-es monitor, ezt is most a 0. napon a Gamescomon mutatták be, ez egy 27 szoros monitor, 540 Hz, ez megint egy ilyen felfoghatatlan szám, nem tudom most ez 4K-s vagy 2K-s, mindjárt kiderül. Nagyon dizájnosak ezek a videók, nagyon ügyes az Asus ebből a szempontból is.
se sajnos az árukon is nagyon látszódik. Ugye ezeket már hűteni is kell, azért van itt ilyen IQ Power Cooling System, hiszen az OLED kijelzők nagyon tudnak szintén melegedni, és hűtést igényelnek már, főleg ilyen nagy hercen. 2K. 2K-s a monitor, gyerekek, és 540 Hz, felfoghatatlan. Ki a faszom játszik 540 Hz-en? Elképesztő amúgy. Aztán az Nvidia is nem akart kimaradni a buliból, ők pár játékot kezdtek már el teaserelni, mint a Hell is Us, ami nyilván fogja támogatni az Nvidia DLSS 4.0-át, és hát ugye ezt prezentálják, hogy 4K DLSS-sel, több mint 300 frame. Amúgy egészen elképesztő, amit az Nvidia képes szerintem produkálni amúgy a DLSS-sel. Szóval egészen elképesztő, amit amúgy az Nvidia tud már csinálni. Ez a DLSS az, hogy ilyen 200-300 frame-et csinál úgy, hogy amúgy DLSS nélkül, meg ilyen 60-70-80 frame, ez elképesztő, nem normálisan. Elképesztő. Szóval jött ez a Hell is Us. Ők ezt dobták be, közben ránézek amúgy, de hát itt az Opening Night Live-nak a pre-showja, hát ez mindig egy borzalom, azt nem szabad nézni. Aztán a Kronos is érkezett. És a V10-ek istene legyen velünk. Feri, köszönöm szépen a szupercsetetet és a stúdióhoz való hozzájárulást. És akik most csatlakoznak be, nekik üzenem, srácok, hogy mindent megteszek, hogy élvezhető legyen ez a mai stream, de tegnap este óta lázas vagyok. Valami korság elkapott, nem aludtam semmit, 1,5-2 órát aludtam az éjszaka, és ma egész nap az ágyat nyomtam, de itt vagyok, nyomjuk. Na. Nem, a Euro Truck Simulatornak, meg az American Truck Simulator 2, vagy annak sincs még hivatalos megjelenési dátuma, csak bejelentették, hogy érkezik konzolokra is. Ez pedig a Kronos The New Dawn, ami szintén DLSS 4 és Ray Tracinget is fog támogatni. Hát ezt mutatni is, vagy mondani se kell, egyértelmű, hogy brutális a különbség Ray Tracing-e, és ugye ezt is nagyon sokszor elmondtam, meg elmagyaráztam nektek, hogy a Ray Tracing az ugye azért is egy jó dolog, mert ilyenkor nem egyesével kell letenni amúgy a megvilágításokat a fejlesztőknek, hanem a Ray Tracing eljárás igazából nagyon könnyíti amúgy a fejlesztést is, hiszen számolja magától amúgy a rendszer, hogy pontosan hogyan, melyik felületről hogyan kell visszaverődni. A Kronos The New Dawn meg egyértelműen egy Dead Space reinkarnáció, aminek szerintem örülni kell. Aztán a Lost Soul Aside is kapott egy DLSS 4 meg Ray Tracing videót az Nvidia-tól. Itt is megnézhetjük amúgy, hogy ez a játék, ami augusztus 29-én fog érkezni talán. Ugye PC-re és PlayStation-re, PC-n milyen grafikai megvalósításra ez képes. Nvidia videókártyán, ami egészen elképesztő és káprázatos. Tessék, 113 DLSS 4-en 400 frame-ig fel tud menni, elképesztő. És volt még ezen kívül is. Csongor, köszönöm szépen a szupercsetedet, tesó, és a V10-es hangot. Azt írhat, hogy örülök, hogy visszatértél YouTube-ra. Számomra a videói tartalmasak, és minden témában meg tudsz engem fogni, mert nagyon jól elmagyarázott a bizonyos dolgokat. Köszönöm, Richie, ne hülyeskedjetek. Én köszönöm, hogy itt vagytok ennyi év után is. Még úgyis, hogy kihagyásom volt, és nézitek, és nagyon örülök annak, hogy együtt nézzük amúgy ezt a Gamescom Opening Night-ot is. Aztán volt még itt egy videó, amit mindenféleképpen meg akartam nektek mutatni, ugyanis ez is 22 órával ezelőtt érkezett, Phantom Blade Zero. Ezt már mutattam nektek többször, vagy hát csináltam ebből egy dedikált videót is, de ugye ez is jön PC-re. Továbbra is egészen elképesztő, amit ez a csapat is csinál, hát megint koreaiak amúgy. Azt hiszem, vagy de hát, hogy ők kínaiak. Valamelyik a kettő közül. Igazából Kína azt akar, hogy Korea az övé legyen, szóval tök mindegy, hogy mindenki van minket. Brutálisan jól néz ki, és itt is nyilván az RTX van prezentálva, hogy RTX bekapcsolva PC-n mennyire brutálisan jól néz ki, mennyire jó a hangulata a játéknak, és hát maga az action része is valami egészen elképesztő. Mindjárt látni fogjátok a kombatot, és az valami brutális amúgy.
Nagyon jó. Ez annyira jó kombatrendszer lesz ebben a játékban. Nagyon jól néz ki. Hát, szerintem nem is arról van szó amúgy Mr. Bean, hogy az ázsiai fejlesztők összeszedték magukat, hanem az van, hogy ők berúgták az ajtót így a videójátékiparban. Szeva Richie, szevasz Cékla, meg üdv mindenkinek, srácok. Na mindegy, ez is egy nagyon jól kinéző játék. Aztán hoztam nektek képeket amúgy, hogy mégis mire számítsatok, hogy néz ki. Ez már amúgy magáról a Gamescom Opening Night Live-ról egy fotó. Itt igazából kurva nagy kivetítők vannak, rengeteg szék, és akkor oda le lehetett ülni. Ide jegyet kellett vásárolni, és akkor élőben végig lehet nézni ezt a csodálatos élő sót. És ez is ez maga a színpadról egy fotó. Aztán pedig ugye hát a műsorvezető ki más lenne, mint Jeff, aki ugye a maga a Game Awards-okat is szokta vezényelni, ő lesz a Gamescom Opening Night Live-nak is amúgy a hostja, és akkor ilyen játékokat fogunk itt látni, hogy Call of Duty Black Ops 7, már amúgy kiszivárgott, hogy a beta az októberben lesz, október 2-től 5-ig, azt hiszem valami ilyesmi dátum, de mindjárt megnézzük. És itt érdekes lehet számotokra, hogy itt van a Fallout is, de most ez ne lepődjön meg rajta senki, nem a Fallout játékot fogjuk látni, hanem valószínűleg a Fallout sorozatnak a második évadának a trailerét. Aztán a Ninja Gaiden 4-ből biztos, hogy fogunk kapni trailer, továbbra is nagyon várom, nagyon szerettem a Ninja Gaiden játékokat, de akkor még én is fiatalabb voltam, amikor ezek megjelentek, szóval terve van egy végigjátszás, de valószínűleg sose fogom végigvinni, ahogy ismerem magamat. Aztán ugye érkezik a World of Warcraft Midnight trailer, kapunk egy cinematic trailert, és akkor a holnapi nap folyamán lesz a Blizzardtól egy kerekasztal beszélgetés, ahol vázolják amúgy, hogy az új World of Warcraft kiegészítő miről fog szólni, és milyen lehetőségeink lesznek majd. Itt meg fog jelenni a Resident Evil Requiem. Azt hiszem, hogy az Nvidia a Resident Evilből is tett ki valami videót. Aztán már lehet, hogy halucinálok. De valamiért úgy emlékszem, hogy volt. Higgyétek el nekem, valahol láttam, hogy raktak ki a srácok abból is. Ghost of Jöttej, nem értem, hogy mit keres itt a Ghost of Jöttej. Kicsit olyan érzésem van, mint hogyha a Sony így betolta volna, hogy a gyerekek nyomjátok már, hogy ne felejtsék az emberek, hogy érkezik a játék. Amúgy nem felejtettük el, kedves Sony. Másrészt amúgy van egy ilyen pletyka, hogy szeptember végén terveznek egy showcase-t ők is. Nem hiszek ennek az egésznek, mert nagyjából minden hónapban csinálhatnék erről videót, hogy na majd ez az a hónap, amikor a PlayStation hozni fog nekünk, srácok, egy élőadást, ahol prezentálja, hogy milyen játékokkal játszhatunk. A nagy faszt, a Sony leszar minket. Szerintem jelenleg ők nem gondolkoznak ilyenbe, pedig nagyon jó lenne, hogyha végre láthatnánk, hogy melyik csapat mind dolgozik, és hogy a Wolverine is hogy néz ki végre mozgásba, bazd meg. Aztán a Silent Hill F az itt meg fog jelenni, és a The Outer Worlds 2 is tiszteletét fogja tenni ezen az Opening Night Live-on, és hát meglátjuk, hogy lesz-e valami, tudjátok a kedvencem, World Premiere. World Premiere bejelentés lesz-e. Szevasz lézkeverő, üdv a Twitch nézőknek, meg a YouTube nézőknek is szevasztok, üdv mindenkinek, srácok, és kösz mindenkinek a támogatást, a nézést, a lájkot, és elnézést szeretnék kérni még egyszer, hogy beteg vagyok, és de rajta vagyok, hogy ez az élőadásom, hogy szórakoztató legyen számotokra. Ma már amúgy, ahogy vége a streamnek, valószínűleg ki is lövöm a picsa. Szarú vagyok amúgy, és én nem szoktam gyógyszert szedni. Na, aztán van még itt érdekesség, amit hozok nektek, ugyanis ilyenkor vannak olyan jófej gyártók, mint például a Moza. A Moza Racing bocsánat. A Moza Racing az ismerős lehet már nektek, én is többször beszéltem már róluk, közben iszonyatosan fájnak az üzleteim. Szóval vagy én is beszéltem már többször nektek a Moza Racingről, és terve van velük egy együttműködésem, hogy kipróbáljak én is egy Moza szettet, mert hogy nem ismerem, nem próbáltam még élőben. Ugye a Moza az 2021 óta gyárt kormányokat, joystickokat, ugye itt a bot kormány, a joystick, nem szabad elfelejteni, nem a controller. Utálom, amikor ezt valaki joysticknak hívja, ez controller, a joystick az pedig a bot kormány. Szóval, hogy a Moza egy ideje már csinálja ezeket, 2021 óta jelentek meg ők a piacon. És elképesztő ütembe tarolják le a piacot, srácok. Szerintem jelenleg amúgy az egyik legjobb kormány árérték arányban, amit lehet vásárolni, az
a moza. És hát kitettek tegnap este egy ilyen fotót, amin egy motor van, és hogy 2, és nagy valószínűséggel a moza be fog jelenteni egy motoros kontrollert holnap a Gamescomon. Ami engem nagyon felizgatott, hiszen tudjátok, hogy szeretem a motoros játékokat, játszok Ride-dal, játszok MotoGP-vel, és kurva menő lenne, hogyha itt ilyen kormányos izé lenne, vagy nem tudom, vagy bármi. Nagyon kíváncsian várom, hogy ez mit takar és mit jelent. Viszont a mozának a térnyerése a gaming iparban az valami egészen elképesztő. És láss csodát, egy kínai cégről beszélünk megint. Hát Napóleonnak volt egyszer egy ilyen mondata, hogy aztán egy ilyet is kiraktak. Lehet, hogy amúgy újabb base-eket is kiadnak. Nem emlékszem már, hogy mondta, de Cézár mondta. Volt egy ilyen mondata. Na, állítólag 200 éve Napóleon mondta, bazd, mit cézározok itt. Ő mondta, hogy Kína egy alvó óriás, hagyd aludni, mert ha felébred, mozgásba hozza a földet. És nagyon ezt látom én is amúgy. A kínai játékipar, a kínai autóipar, és úgy minden, ami Kína, az valami egészen elképesztő ütemben fejlődik, amúgy, és szarják ki magukból a cuccokat. Na, picit belehallgatunk ebbe az opening pre-showba, de ezek szörnyűek, gyerekek. Katasztrófa. Nem. Ezt nem embereknek találták ki. Egyelőre várunk még, addig nézelődünk itt amúgy. Azt hiszem, hogy az ROG az más nem jelentett be. Geekszer, köszönöm szépen a csatorna tagságot, üdv a tifaszik között. És jól megcsapant a nézőm. Mi van, gyerekek? Valaki más is streamel, akit jobban szerettek? Persze. Ahogyne. Szégyétek magatokat. Árulók vagytok? Na. Azt hiszem, hogy nagyon más nem mutatott be itt az Asus a Gamescomon, meg nagyon más információ eddig a Gamescomról nem is volt, amit így meg tudnék veletek osztani, vagy amit így érdemes lenne foglalkozni vele. Nincsenek elvárásaim, azt mindenféleképp szerettem volna elmondani. Bízom benne, hogy meglepnek. A Call of Duty továbbra is érdekel, bár félek tőle. Call of Duty-ról ilyen kiszivárgások már vannak, hogy ez maga a Call of Duty Black Ops 7-nek a Vault Edition-je. Nyilván itt is lesz Backsell and More, Pre-Purchase, ugye beta hozzáférés, a fegyverek... Istenem, bazd meg. Na, mindegy. A Vault Editionben ezek az operátorok lesznek benne, ugye a Karma, a Harper, a Ted és a Reaper LVR3. Egyértelmű, hogy durván megyünk bele megint sajnos a science fictionbe, a Call of Duty esetében is. Nem tudok ezzel azonosulni, és konkrétan fel is basznak ezzel amúgy. Hát és ezek a fegyverek. Mastercraft Weapon Collection. Menj már kurva anyádba, ez mi a faszom? Mit csináltak a mi jó kis Call of Duty-nkkal, bazd meg, hogy ilyen... Ez milyen fegyverek ezek? Miért kell ezt csinálni? Ó, Istenem. Na mindegy, ez már most kibassza a biztosítékot. Ez van. Azt meg komolyan mondom. Meg egy ilyet csináltak még, amit már kitettek ők. Egyrészt lehet nyerni hiper-szuper Call of Duty-s Black Ops 7-es Xbox Scoof kontrollert, köszönjük szépen. Hiánypótló. Aztán vannak ilyen fotók amúgy. Ez mind a Black Ops 7-ből van. Nagyon jó. Gumicsizmába szaladgáló buksik, meg 4 lábon járó fegyverek. Ez a zombi módba visszatérő hősök. Nem akartam ezt. Normális Call of Duty-t akartam. Mindegy, adjuk meg neki az esélyt, hogy ettől függetlenül még jó lehet. De ez nagyon nem pálya. És akkor egy ilyet raktak ki. Ez már egy teaser. És hát az van benne, amitől féltünk.
Ugri-bugri. Nézd meg, itt is ugri-bugriznak. Már ekkorát repül ez, bazd meg. Nem, mindegy, hát ez van, nem az én bajom. Idén a... Istenem. Na mindegy, figyeljetek, ilyen info még van a Call of Duty-ról, hogyha valakit esetleg érdekel. Early Access az Open Beta. Az október 2-án fog indulni, és utána mindenkinek pedig a beta október 5-től lesz elérhető. Nem tudok ezzel sem azonosulni, hogy akik megveszik előre a játékot nagy kiadásba, azok előbb tudnak bétázni. Ezeket az exkluzív dolgokat nagyon nem szeretem amúgy. Cross-gen bundle lesz ugye, és include, igen, hát ennyi. És ez a Treyarch és a Raven Software-nek a Black Ops-a, hát nem. Szerintem ez írdatlan, hogy pofára esés lesz, de hát ez már nem az én probléma. Meglátjuk, hogy... Mennyi az idő? 5 perc. 5 perc, srácok, és kezdünk. Ha ez a kód már most nem érdekel, most a Battlefield nálam sokkal nagyobb befutó. Hát ennek nagyon örülök amúgy. Az mi? Én el leszek a Digimonnal, szöszke, azt gondoltam. Jaj, tudom, ez is egy most a napokban bemutatott játék. Szintén Souls-like. Ez is tetszik amúgy, mert hasonlít a Wuchanghez, és a Wuchang szerintem zseni. Nagyon kíváncsian várom, hogy mit fognak mutatni nekünk. Igazából engem ami érdekel most, az a WoW-nak a cinematika. Azt hiszem amúgy, hogy ez egy koreai... Azt hiszem, hogy koreai ez az egész sztori. Govna, Ragnarök 2 incoming. Jó van, Ádám. Hát Ádám, láttad a kodot, amivel idén nem fogunk játszani? Az a baj, srácok, hogy én nagyon szeretem a Call of Duty-t amúgy, meg Ádám is a chatről. Egész sokat szoktuk nyomni, de szerintem idén kimarad. Erre a Call of Duty-ra nem vagyok kíváncsi. Legalábbis amit eddig mutatta belőle. Words of Legends. Ez is jó pofa amúgy. Hát azt, amit a Modern Warfare 3-mal csináltak, az nagyon komoly. Tessék, American Truck Simulator. Na, hogy most már kezdhetnénk. Ja nem! Ez nem is az, várjál, Saber meg Focus Home Interactive. Már lehet, hogy ők is csinálnak egyet. Jaj, de fájnak az üzleteim, bazd meg. Utálok lázas lenni. Meg amúgy összességben beteg, tudjátok, fiú vagyok. De ott én fiú vagyok. Got to see you. Mi van? De várj, ez lehet, hogy story-orientáltat csinálnak? Csinálnak egy story-orientált izét? Kamionos játékot? Ez érdekes. Ez eddig nem is jött ki. Akkor most mutogatnak itt új trailert is már a pre-showba. Persze, te bemész a kamionnal ezzel a tornádóba, geci. Be the hero of the open road.
Road Kings. PS5, Xbox, PC. 2026 wishlist now. I'll give you a moment to catch your breath after but to be honest with Mi a you, fasz? that was not the last king of the road you're gonna see in this pre-show. I've got one more trailer for you, a brand new reveal for Sonic Racing Crossworlds. Sonic Racing Crosswords. Egy új trailert kapunk a Sonic Racingből. Sok szeretettel várjuk ezt is, gyerekemmel. X-on kitartás neked is, bro. Jó Istenem, amúgy ma nagyon kiégtem, mert a Nintendónak is volt prezentációja, bemutatták ezt a Kirby Air Racinget, hogy mi a fasz. Atya úristen, hát komolyan mondom, ez... Eddig a Switch 2 is egy gatya, kuka az egész. Semmi nem jön rá eddig. Sonicnak miért van autója, mikor kurva gyors? Ó, lesz Open Network teszt amúgy a Sonic Racingből. Augusztus 29. Up next, Black Ops 7, Ghost of Yotei, Silent Hill F, Resident Evil Requiem, even more apparently. It is time for Gamescom Opening Night Live 2025. Thanks for watching. Ja, Songokuék is megtanultak vezetni. Igaz, hogy a Chichi kényszerítette rá őket, de a vezetési élmény miatt. Na, srácok, Gamescom Opening Night Live. Let's go! Please welcome your host, the creator of the Game Awards, Jeff Keighley! Szopjál le, Jeff! Guten Abend! Welcome to Gamescom! Szevasz! Wie geht das Deutsch? All right. This is opening night live. Hello, everybody, and this is the kickoff to the biggest games festival in the world right here in Cologne, Germany. We've got over 5,000 fans. Új Forzáról nem kapsz most semmit. Welcome, everybody. Szevasz! And by the end of the week, more than 300,000 people. Amúgy régen legalább Gamescomon volt a PlayStationnek, a Microsoftnak is showja, most már nincs, már csak az Opening Night Live van, és akkor neztek, osszátok be egy hónapra. And of course there are millions more watching live around the world. No matter where you are, we're all connected tonight as one global community. Konkrétan odáig jutottunk, hogy most már van 2 éves sajtótájékoztató, és akkor ennyi. Kicsit halk a Jeff. Clever ideas from small teams are breaking through in huge ways. This summer, Peak, a co-op climbing game created by Aggro Crab and Landfall Games, stormed the charts on Steam, and right now I can announce for the first time it has sold over 10 million copies to date. Congratulations. Mondjuk az kemény, hogy a Peakből elment 10 millió. And there's also other fun ones, like you guys have probably played Date Everything, a wild dating sim where you can romance a treadmill or a curtain. It's on Steam right now. Check it out. It's sold an estimated 500,000 copies. And all these successes prove something important. Small teams with big ideas can change the industry. And that brings us to one game made by a handful of developers in Australia. For 6 years, Team Cherry has been crafting Hollow Knight Silksong. It is highly anticipated and Steam's most wish-listed game. Well, tonight, I can finally definitively tell you that Silksong is 100% actually launching this year. Ezt a játékot miért szeretik ennyire? Ez a top wishlistes játék most a Steam-en. Valami 4 millió wishlistes. There you go. Silksong is real.
And on Thursday, Team Cherry is going to be sharing some news as part of a YouTube premiere on their channel, so make sure to check that out. Tonight, we'll give you a first look at this holiday's biggest games, like Call of Duty Black Ops 7 and Ghost of Yotei, Az a Battlefield 6 lesz, tesó, amit te Fallout mondani Season 2 akartál. arriving in December. And later, we'll have a special performance of the music of Clare Obscure Expedition 33, one of this year's most celebrated games developed right here in Europe. Plus, a brand new look at Resident Evil Requiem from Capcom, and the world premiere of the opening cinematic from World of Warcraft Midnight from Blizzard. Now, as always, ONL is also about surprises, and we do have multiple brand new AAA game announcements and reveals over the next 2 hours, so stick around right until the end. 2 This is órás our lesz. biggest opening night Man, live we've BF-ről ever nem lesz. done, so let's not waste another second. It all begins with this. Várj, de már 2 órás lesz. Na, koddal kezdjük. It brings me such satisfaction to see you here. A witness to my work. You will know fear. They want you afraid. Fear makes you easier to control. It's time to wake up. Your streets shall once again run red with your blood. Raul Menendez ignited global unrest on an unprecedented scale. Menendez is a terrorist. We're bringing peace and security to the world. He refuses to let me go. Stop looking backwards, David. What matters is what you do next. A lot of people counting on us for answers. Inspector, one report. Need a shipment. This isn't real. The hell it ain't! A faszom ez, bazd meg. Jó van. Szerintem egy olyan Call of Duty-t láthatunk, amit el kell engedni ebbe az évbe. Ezt a szart, te jó Isten! So eager to leave, David. Killing a man is a hell of a Hát ez lot gatya easier than lesz. killing the idea. You were never cut out to be a Mason. No more games. This ends now. Mi a pöcsön volt ez, bazd meg? Jó. Ez ott rohadjon meg. Idén nem fogok kodozni. Kösz a semmi, srácok. Ügyesek vagytok. Az az ugrálgassá, bazd meg a falon, meg csúszkálj, nem. Az Titanfallnak jól áll. A zombi hülyeség se érdekel. Ez mi? Mi volt az izometrikus zombizás? How about that? Zombies, of course, Dead Ops Arcade as well, and it looks like we also have an official date. Call of Duty Black Ops 7 releases on November 14th. Nagyszerű. And to tell us more, please welcome Egy Miles hónappal a Lesser from Treyarch BF után. and Natalie Pohorski from Raven to Opening Night Live. Kicsit most az EA visszakapja amúgy a dolgokat, mert anno a Titanfall 2 azért bukott meg, mert a Titanfall 2 akkor jelent meg, amikor a Call of Duty egy időben jött, azt hiszem talán még egy napon is, vagy valami ilyesmi volt. Na hát most mindenki BF-ezni fog, és totál tejbe szarja majd mindenki a Call of Duty. Ezt nem is értem, hogy gondolták ezt az ugri-bugri fasságot megint. Ti csináltátok ezt a játékot? Menjetek vissza, aztán kurva anyátok. Végül is tök jó, hogy előző évben is Black Ops-oztunk. Semmi baj. Absolutely, Jeff.
It's been a long road, and we're thrilled to finally be sharing what we've been building. Mit szívtok, srácok? Black Ops 7's got a bold vision of the future. We're diving into 2035, and Jó, it's kreatív a future director. that feels real, just Trejáknál, jó out van. of reach. Figyelj, fogd meg azt a leányt, azt menjél hátra vele, Only the ways és mindenki Black jobban Ops jár. could. And you know, you come to expect what you got there. It's a world of fear. Csajnak áll a kezén a szőr, hát ő is Shadows tudja, hogy ez are egy hulladék. gone. Nothing is what it seems. Yeah, 2035 setting. So the question is, you know, we're wondering how does Menendez, how does this all fit into the Black Ops timeline? Nem baj, Yeah, most so we're bezárja pulling őket threads a from Black Ops Microsoft. 2 and Black Ops 6. But don't worry, don't get it twisted. This is a beast of its own, Black Ops 7. We're stepping into a world spiraling from the return of Raul Menendez and the most nagyon-nagyon nagy csalódás consequences of the számomra. past. All right, well, I'm curious who the protagonist is, so you can tell us who's stepping into the light in this. És game. érted, hogy 2035-ben, szóval 10 évvel a mostani időszak után játszik a játék. Nem is értem, hogy azért miért kell ilyen szinten skifivé varázsolni. And every mission, every move is a test. Now, And what we're makes the story also- stand apart? Yeah. We're also introducing És the ugye a Call of guilds. Duty-kat azokat 4 éves Important to fejlesztési mention, a global fázisban tech vannak. force that claims to be Szóval mindegyik Call of Duty humanity's 4 last line évig of defense dolgoznak. Na against ő meg a lead producer a Raven threat. Software-nél. And Hát their mindent CEO, értek, Emma Natalie. Kagan, is a Téged visionary olyan távol leader kéne with tartani a videójátékoktól. mission, Te but biztos how she sok chooses to videójátékkal confront this játszol. crisis is often at odds with David and his team. So it's not a battle of good versus evil, it's a clash of philosophies. Jól van, Natalie. What kind of future are we building and who Okay. gets to decide? Tök jó, All hogy right, so jöttél. some deep thoughts there. So yeah, tell us about how does this story stand apart this time? Aha, november It's the 14. characters. So the story is about identity, memory, and consequence. And we've crafted this cast like pieces of a puzzle. So each one has a reason to be there, and each one brings something unique to the table. And we've also got our central city of Avalon, which is more than just a backdrop. It's a living, Nem is előnyös neked ez a ruha a space kék that szemedhez. evolves with the player. Nem And szóltam it's neki? also where our story roots take hold. All right, well, one thing we want to talk about is gameplay, and I understand you're doing a co-op campaign for this one? That's right. From the start, we wanted Hát to nem- make a nem be van bold gyakorolva, change van with the súgó campaign. amúgy szembe Black Ops a 7 can be színpaddal. played solo or up Onnan to 4 olvassák. players. It's a shared experience, and every mission has been handcrafted for variety. Tone, pacing, gameplay location. You're going to be running on the rooftops Hát ez of kurva gagyi. Japan, exploring the Mediterranean coast, and then És diving deep bazd meg, az into the Infinite human Warfare, psyche. az Advanced All of Warfare, it has been mind a kettő egy crafted rakás to szar really volt. add Nem clues szerették a to the játékosok. story Erre mit and offer their csinálnak? own Megint gameplay ugri-bugri. focus. Miért? So wild story, co-op campaign. Hülyék, You bazd are meg. definitely pushing boundaries this time. És Yes, we ha are. tavaly egy Black Black Ops Ops-szal 7 kellett is játszani, all akkor about idén miért jön innovation megint Black across Ops? the entire game, and not just in gameplay, but in how we tell Idióták? stories, Vagy mi a how we faszom? connect players, and how we Eleve build undorító az, worlds. hogy évente, de And amúgy this most már is a just the beginning. Battlefieldnél There's is more to vannak ilyen come at Call of Duty pletykák next, amúgy, hogy including ezután a multiplayer BF and után, a zombies. soron But for következő now, we BF-nél hope már you guys are évenkénti excited kiadást to akarnak step csinálni into az something EA. new and Lehetetlenségnek experience tartom, nem something lehet truly megcsinálni. unforgettable. Amazing. All right, Call of Duty Black Ops 7, thanks so much, guys. And now, here's a behind-the-scenes look from the rest of the Call of Duty development team. Menjetek az anyátokba. Development team-mel együtt. Ez csalódás. Ki a fasz kíváncsi Black Ops erre? 7 brings an all-new way to play the Call of Duty campaign. This time, you're not going in alone. You have the option this year to play solo or up to 4-player co-op start. Mi ez a HUD? You can bring Mi your ez a friends, HUD? you can make some new Kör ones, alakú HUD-ot and there's raktak a bele, whole bazd bunch of meg. adventure, even after Hát mi the ez, story. autós játék? Kilométer óra volt ott, bazd meg. Make sure that they can engage in the campaign the Édes way they faszom. want to and feel like they're truly playing a Black Ops story. What's going to be fun is having each player in your squad gravitate towards their own play style and then really playing it off of each other. We've crafted this as an inherently social mode that features the amazing linear Call of Duty missions that our community loves. Ez gatya. Mission variety is at the core of the Black Ops 7 Jó, campaign. The yeah. pacing shifts between high-intensity combat, stealth-driven objectives, and deeply psychological sequences that challenge your perception of reality. És oké, eddig ez a kampány volt, de most a multiplayerbe is belerakják ezt az The ugri-bugri. campaign stretches far beyond its borders, both geographically Ezek a pályák. and thematically. Meg amúgy ezt se értem, Call of Duty-ban minek kell 4 fős and co-op? full of opportunities to Te vagy a level explore, designer, experiment, Brittany. and experience the story Mindent in new értünk. ways. Köszönjük And in szépen. the culmination of the co-op campaign,
Nagyon rosszul mértétek fel a piacot, nem erre van szüksége a Call of Duty játékosoknak. És most nem a Warzone játékosokról beszélünk, azt hagyjuk, az egy másik állatfaj. Itt a minden évben megvásároló Call of Duty játékosokról van szó, rólam. Én nem Warzone-ozok, leszarom a Warzone-t, leszarom a Zombies-t, engem a Call of Duty single player és multiplayer érdekel. És megerőszakolták megint. Erre ki a fasz kíváncsi? Nem akarok ilyen, nem akarok skiffy FPS-t ott. Kurva anyád! Mi a faszom ez? This is your chance to explore the world beyond the mission. That's just a quick look at what's to come with the campaign. Every mode of this game is built with the intention to deliver the best possible experience to our Esküszöm, olyan, mint ha megnézték volna a Battlefieldnek, vagy a DICE-nak a videóját, hogy ott is ugye beszéltek a srácok, amúgy, hogy milyen lesz a játék. Jó, hogy dobjatok össze ti is egy ilyen hasonlót. Ezt még Game Pass-be se. Nagyon fú, de nem tetszik. Still to come, we'll have news on Fallout Season 2 and the announcement of a Látjátok, brand mondtam, new hogy a game from Fallout adventure game legend sorozatból jön a második Gilbert. évad I grew trailer. up playing his games. I can't wait to show you his next unexpected creation. Remélem most kezdenek el kilőni a Battlefield előrendelések előrendelések a brand new picsába. game announcement of the night. I figured you'd feel that way. Well, to do the honors, please welcome back to ONL one of the most Pedig a Black Ops respected, 6 amúgy tök recognizable rendben hosts van. in esports. She's my co-host, Shox. $110 lesz a Vault Edition, bazd meg. 110. Great to be back here at Gamescom and ONL. I just had so much fun last year that I had to run it back. And let me just say, we have an unbelievable show for you tonight. And now, without further ado, it's time for our first new game announcement at ONL. Please enjoy. Enjoyolunk. Our gods have forsaken us for fear of the coming darkness. Bárcsak Dante's Inferno. Consumes all but you, Lampbearer. Something stirs within you. Something. Lords of the Fallen 2. Powerful. Hungry. So I ask you, will you harness this darkness within and deliver unto our so-called lords retribution? Ó, látványos trailer amúgy. But should you fall, Az gatya. the world falls with you. A trailer amúgy azt meg kell hagyni, az jó. Hangulatos. Lich King. Lords of the Fallen 2. Wishlist now. 2026. Amúgy az kemény. Hát mikor jelent meg az előző Lords of the Fallen? Tavaly? Tavaly előtt? Tavaly, nem? Jó, mondjuk abban is jött már ilyen 2.0, és újra kellett csinálni az egész játékot. With more aggressive combat and new boss battles, your first look at gameplay will arrive later this year. All right, now for something completely different. This next game won Game of the Year at the Game Awards and comes from one of the most celebrated studios on the planet. Next year, it's making the leap to become a major anime. And tonight, we're breaking the news with your exclusive first look. Sashina.
Aha. Sekiro animeja. Azt hittem, hogy videójáték bemutatók vannak. Jeff. Our next new game announcement stars a hero who needs no introduction, a true legend of justice and gadgets. Úristen, Lego Batman, bazd meg. Mint egy falat fasz. Hú, de egyedi. ...2006-ban vagyunk, bazd. Nem normális Batman játékot kell csinálni, geci. Nem, Lego Batman. I need to become a symbol. But what did you have in mind? Édes szent szar. I'm Batman. Aha. Így van, csináljunk egy Lego Batman és adjuk ki mellé a Justice League-et. So serious. Ugye már az akkora buli lesz. Abból biztos eladunk sokat, srácok. I'm allergic to nuts. Who's the man behind the mask? És tényleg egy Arkham Knight, baszki, vagy Arkham Asylum. Szerintem ez nem a filmeken megy végig. Legacy of the Dark Knight. De, igazad van. De imádom a filmben ezt a részt, amikor mondja. Te csak vendég vagy a sötétségben, én itt születtem! The Bat is back. Please welcome the head of Lego Batman development team, Jonathan Smith. Ne. Hát ezért 2 órás ez a szar, mert ezek a hülyék feljönnek a színpadra, hogy hülyeséget beszéljenek. Jonathan, welcome to ONL. All right, so after the huge success with Lego Star Wars, you guys are returning Jó, mondd el te to is, Lego hogy... Batman? We are so thrilled to reveal this game tonight for the first time to you all and to the world. Yep. And that's not all. At Gamescom, you will be able to play Lego Batman Legacy of the Dark Knight. Wow. Pretty amazing. All right, well, there will be a demo on the show floor for everyone. Now, let's break down that trailer because we see so many fan favorite references, to films and things like that. So, what is the story of this game? This is the definitive, essential Batman story. We take you on Bruce Wayne's epic journey from origin to legend. You'll train with the League of Shadows. You'll fight crime on the streets of Gotham. And as the years go by, you'll establish your ultimate legacy as the Dark Knight. We've incorporated iconic moments and deep-cut references from decades of Batman movies, TV shows, comics, and games, all brought together and brought to life in our unique Lego world. Well, we could not wait for it. Let's also talk about the combat, because we've got some real gameplay here of the combat, and I gotta say, feels like you're really amping things up here this time. Oh, the team has created a really rich, deep combat system that's authentic to Batman's unique style.
So surrounded by enemies, you'll pull off powerful attacks, counters, and takedowns. You'll use cool gadgets like batarangs to stun enemies and the backclaw to reel them in. For the first time, we've added difficulty levels, Caped Crusader and Dark Knight mode for those who want an extra challenge. And you'll build a new Bat family of allies as you're joined by Nehéz megszólalni, srácok, amikor ilyen jó show-kat durrantanak. És nem az van meg, hogy én vagyok a negatív, hanem arról van szó... hagyjuk is. Jó, érted, a Lego játékok amúgy jó pofák nyilván. Meg nagyon sokan szeretik. Meg amúgy tök rendben van. Nekem az a problémám vele, hogy kiadnak előbb egy Lego Batman játékot, mint hogy egy normális Batman játékot csinálnának, és helyette odaadták nekünk a Gotham Knight-ot, a Justice League-et, és ez a problémám. I think you've sold me on it. All right, John. I'm pretty hyped about it. It will be here playable, as we mentioned, for all you here in Germany. You can play Lego Batman Legacy of the Dark Knight for the first time starting tomorrow on the Gamescom show floor. Thank you so much, Jonathan. Awesome. All right. Now over to Shots with our next new game announcement exclusively on ONL. Thank you so much, Jeff. Indeed, I find myself here in the audience. There we go. I find myself ja, Wonder here in the Woman-nek audience. Thank you kukázzák. so much, Jeff. And some of the best fans at ONL. Nonsense. So is everybody having fun? Jaj, nagyon élvezzük, igen! Hogy örülnek a srácok mögött, tehát hogy nézhetik a segged. We have an amazing musical performance from Clare Obscure Expedition 33. I can hardly wait. And also a new look at Resident Evil Requiem, as well as a bunch of other surprises. I know ez minek örül ez a gyerek itt a jobb alsó sorokban amúgy? Now it's time for a new game announcement. A long-awaited sequel that fans have been eager ez nem lány szerintem, amúgy ez Travi. Warhammer Space Marine 2. A faszt, várjál. Nem, ez a Dawn of War Remaster. Ami már megjelent. Vagy jön egy Dawn of War 4, akkor beszarnék. Bazd meg. Csak nem egy Warhammer. Dawn of War 4. Kérlek. Léci. De adnám, baszki. Kérlek. Legyen ez. Dawn of War 4! Ez jó! Ez egy RTS játék, aki nem ismeri amúgy a sorszkú, viszont kurva jó. Relic csinálja? Oh, fuck me! Let's fucking go! Let's go! Ez az. Ez kurva jó. Nincs ebben az effekt. Ez az! És nem a Relic csinálja, hanem a Kingard Games. Hoppá, hoppá, hoppá. Szevasz, Fronti. Nem a Relic csinálja. Dawn of War 4 is coming in 2026 to PC. All right, now it's time for an unexpected update from the Monster Hunter Wilds team about a very special crossover event. Crossover a Monster Hunterhez. Csináljátok meg jóra a játékot, a kurva anyátokat, hát olyan stuttertenger PC, hogy megőrülök. Ja, és most is kijött hozzá egy update, és szétbaszták jobban a játékot. Gratulálok. Mert kellett ez a re-engine alá. Ugyanolyan hülyék vagytok, mint az EA. Minden alá Frostbite engine. Final Fantasy.
Behemoth. Omega Planets. Egy falatfasz. Late September. Csodálatos. Nem, erről nem lesz beszélgetés. All right, to tell us more, it is my great honor to welcome two very special guests together on stage. Ryozo-san from Capcom and Yoshi P from Square Enix. Istenem. És jön a tolmács is. Srácok, jó, hogy jöttetek. Will translate for us. Well, guys, it's great to have you both together here at Gamescom. Ryozo-san, what can you tell us about this collaboration? Thank you, Richie. ドイツの皆さん、配信をご覧の皆さん、こんにちは。Ryozo a producere amúgy a Monster Hunter Rise-nak, meg ő volt a Wordnek is, meg majdnem az összes Monster Hunter-re dolgozott. Ezúton is üzenem. Remélem eljut a hangom hozzád Kölnbe, hogy baszódj meg. Kellett az a rohadt engine a játék alá. Today we're very excited to announce a special collaboration with Final Fantasy XIV. ですね、モンスターハンターワールドの時にもコラボさせてもらったんですけど、 amúgy a japán nők nem olyan szépek, rájöttem. A koreai lányok szebbek. またちょっと機会あったらどっかでやれたらいいですねみたいな話をしてたんですけど、今回それが実現しました。 2 órás lesz, Matyi. De ezért 2 óra hosszás, mert beszélgetnek. 詳細は来月皆様にお伝えできると思いますので、そちらの方を注目していただけたらと思います。あとですね、今回もですね、吉田さんとスクエアエニックスのスタッフの皆さん、本当に全面協力していただいたことを感謝してます。吉田さん、ありがとうございます。 はい、でここからですね、ぜひ吉田さんにバトンタッチして感想をいただけたらと思っております。 After our collaboration in Monster Hunter World, I remember talking to Yoshida-san and discussing how much we wanted to do it again, and now we're very thrilled to make it happen. What we showed you is just a little glimpse of what's to come, so please look out for more information that's coming next month. But of course, Yoshida-san and the Square Enix team have been working just as hard with us on this special collaboration. So I'd like to not only thank him, but turn it over to him to share some thoughts. Gamescom! まずはこのような素敵な場所に招いていただいたジェフさん、それから我々にね、いつも本当にたくさんのインスピレーションをくれるRyozoさん、それからカプコンの開発チーム、そして何よりゲームファンの皆さん、本当にありがとうございます。Guten Tag, Guten Gamescom. Tag, Tag az apát fasza. I'd like to thank Jeff for having us here and Ryozo-san for all the inspiration. A nő az maszkulinabb, mint a két csávó. Mint a 3 csávó. And to everyone enjoying our games. Látjátok? Thank you so much. Én mondom nektek, hogy a világunkban van valami. A nők azok egyre maszkulinabbak. さんの方からもちょっとご紹介いただきましたけど、モンスターハンターワールドの時にもご一緒させていただいて、今回それに引き続き第2弾ということで、モンスターハンターワイルズとも、我々クロスオーバーと呼んでですね、全面協力して、コンテンツ開発してきました。 As Ryozo-san mentioned, we work together on Reggie, Monster igen, jön a Hunter Euro Truck World, Simulator, and meg we az want to make it American happen Truck again, Simulator and is. it's happening for Monster Hunter Wilds. We would call it a crossover, and we're very happy to make this happen with all of our efforts. Jó, hát tudjuk, hogy jövőre megjön a もち kiegészítő. ろんクロスオーバーですので、ファイナルファンタジー14側にも、スペシャルなバトルコンテンツご用意しております。今日は先ほどねティザートレーラーとして、モンスターハンターワイルズ側の映像を見ていただきましたが、我々もちょっとだけ映像をご用意してきました。 Since this is a crossover collaboration, Bazd meg, hogyha ezt tudom, hogy itt van a Monster Hunternek a producere, bazd meg, akkor kimentem volna a Gamescom, hogy lefejeljem. Outside of the trailer we just saw, Final Fantasy XIV has also prepared a short trailer to show Tesó, you szaggat a what you can játékotok, az meg, ha? Wow, all right. Well, thank you so much. Ryozo-san, Yoshida-san, here's the trailer.
Isten. Ezek a finális fantázia online. Végső fantázia 14 online. Úristen. 30 millió ember nyomja, bazd be. Not actual gameplay. Something brought us back to this place. Ez vagy a Resident Evil, vagy a Pragmata. Something that knows us. Knows the rules. But what if this wasn't the place, after all? Look around you. I can see you. Do you believe this is real? This isn't a game. Na ezzel se játszunk. It's a test. But do you ever ask yourself, what are we here for? We're here to play. Hülye, ez nem is játék volt, hanem egy Gamescom trailer? Are you ready to play? Welcome to the world's biggest gaming playground. Game on. 500,000 people, 1,500 exhibitors, endless games to explore right here in Cologne. Discover rising stars at Gamescom awesome indies. Step into the cosplay universe, on-site or online. Watch, join, become the hero. Experience live shows, esports battles, and creator events in the Gamescom event arena. Not in Cologne? Go to Gamescom.global. Stream the highlights on Gamescom Now. Vote in the Gamescom Award. Or dive into our Gamescom studio on Twitch and YouTube. And of course, we're here to play. Join the fun in our community RPG, Gamescom Epics. Loot awaits. We care. Gamescom runs on 100% renewable energy and puts accessibility first. The whole city joins in at the Gamescom City Festival. It doesn't stop there. The whole world comes together, not only here in Cologne, but also at Gamescom Latam, Gamescom Asia, and beyond. Welcome to Cologne. Welcome to Gamescom. All over the world. And now, keep on watching Gamescom Opening Night Live. I'm ready to game, all right, and that was only a glimpse of what is to come here at Gamescom, the biggest playground in the world, and what it has in store for you. We're here to play, and the fun is just getting started. So, Jeff, what's next? Is it anything good? I think it's going to be good. It's going to be a video game, I can tell you that much. Last year at the Game Awards, we had the honor of announcing the long-awaited return of one of Capcom's most iconic action series, Onimusha. And tonight, we take the next step Onimusha. on that journey. Here's a brand new look at Onimusha, Way of the Sword, coming in 2026. Where are my lamps? Hello there, fallen samurai. To think something like this was right under the city. What fearsome power! Be careful! Oh, righteous! And after everything you and your awful kind put him through, too. We
Jó, ez jó ám, hogyha visszatér. Show you something to cheer you up. Baszok. Nua is controlling this lightning. I don't have time for these stupid games. I'm terribly sorry. Anyway, do enjoy. Jajjá, végre felélesztik, én sorolnak neki amúgy. The automated industry complex will be the link Jaj. connecting and uniting Jaj. every fragment of this shattered world. This is the driving force that will keep us going. Continuous improvement is essential for keeping pace with advancements in technology. Tessék, izé. Enfield. We don't simply talk about our dreams. We do what we can to make them a reality. All operators accounted for. Egy Tower Defense játékot adnék. Ready for the mission. Figyeljetek már, ezt tudjátok mi lesz amúgy? Mi ez? Amikor azt hiszem, hogy tudom, hogy mi ez, akkor megrájövök, hogy nem. Ja, jó Istenem. Arknight Enfield. Jön ez mindenre, bazd meg. Paradox Interactive Present. Hoppácska. Hoppá, mit csinál Paradox? Ők is egy RPG-t? RPG-t, RTS-t? Baszki, mondom, hogy feliledőben van a RTS. Aj, de én az ilyen körökasztokat nem szeretem. Minden esetre basszó. Europa Universalis 5. Az jó. Ja, Istenem. Nem, Eurotrackról nem fognak beszélni. Elég legyen annyi, hogy jött. I'm afraid your friends came far too late. I see the years haven't been kind. I know about the Alpha. Why is she here? A világunk megérett a pusztulásra, én mondom. Nem, még a WoW se volt. Tipra a WoW lesz az utolsó. Hand over the Alpha and let us end this war. Hát nem. Mother, thank you. Még a lázam is elkezdett feljel menni. Your sole directive is to now serve and comply. Do you comply? No. Nem lesz új rész a Euro Truck Simulatorból, nem jön PS-re, meg Xbox-ra. Meg az American Truck Simulator. Jaj, nekem ezek annyira nem jönnek már be. Megöregettem, bazzán. Void Breaker. Out now. You guys having fun so far? We got a lot of shows still coming your way, all right.
Now it is time to head back into the wasteland. We're talking about the TGA award-winning Fallout series based on Bethesda's legendary RPG franchise. Season 1 earned universal praise for its tone, storytelling, and original characters, not to mention how faithfully it brought Bethesda's game world to life. Well, later this year, the series returns to Prime Video for Season 2. To tell us more, please welcome to ONL some very special guests. Series executive producer Jonathan Nolan, executive producer Geneva Robertson-Dorrit, and stars Ella Purnell and Aaron Moten. Ezeket a showokat ki a picsa rakja össze amúgy? A feleségem mindig azzal batat, hogy ez a leány, a főszereplő az a lányom, vagy ez is ilyen külszemű, mint én. Hi everybody, great to see you all. Welcome to Cologne and Gamescom. Jonah, you know, we've got 5,000 Fallout fans here in the hall tonight, millions more watching online, and we can't wait to hear about the new season. Yeah, we're very excited. We literally just wrapped, jumped on a plane and came out to see you guys. Gamescom is actually really kind of where it started for us, the journey on this show. It was 2 years ago. We asked Todd Howard Életükben először vannak Európában, látszik. And show the very first footage that anyone had seen anywhere of the first season. We didn't come because we figured if the reception was negative, we'd just blame it on Todd. So we're back, and given that history, it's that much more disappointing that we didn't bring any footage to show you guys. Hát figyelj, gondolj bele, hogy 400 000 ember kilátogat és közel 50 meg 100 euró egy-egy. Yes, Lucy and the Ghoul ended last season dealing with a lot of family trouble. So we thought it would only be right to send them to the most family-friendly town in the wasteland to go deal with their shit. And along the way, we're really excited to take them all to some of our favorite locations from the game. Na ez faszi. God, yeah, it's such a classic game, and we're very excited to see what you have in store for us for Season 2. Ella, it's great to see you again. Thanks for coming out to Cologne. Last time we saw you was at Game Awards when Fallout won Best Adaptation. You were up against yourself in Arcane, and you won for Fallout. Congratulations. We want to talk about Lucy's journey in Season 2. You know, how do you think her exposure to the wasteland is going to sort of affect her vulture sensibilities this time? Yes. The question is, what is she going to do when she finds her dad? Is she going to bring him back to her vault and give him justice, or is she going to give him wasteland justice, which is the ghouls' justice? I think a central question of the season is whether Lucy will transform Lucy and amikor lezuhannak a repülőbe és megeszik egymást. Okay, I like it. Aaron, let's talk a bit about Maximus. He went through quite an evolution last season. Now that Lucy and Ghoul are kind of heading to New Vegas. Milyen mocskosok vagyunk, amúgy másokon ércelődünk, gyerekek. So deep. Yes. So Tell deep, us Jeff. Yeah, when we first met Maximus, all he wanted was to be in. Na ő férfi és afroamerikai. Akkor már férfiakat semmisünk meg. A little bit of a careful what you wish for moment. So here he is now with this newfound status, trying to make the world a better place in extremely, or I guess deeply flawed society. Yes. Yeah. All right. Well, we cannot wait to see what you guys have. Ez a srác veszi fel az első részbe a Power Armor. Can we expect more sort of Cooper Howard flashbacks as well in Season 2? Yes, absolutely. Cooper Howard and the Ghoul, played by the amazing Walton Goggins, definitely coming back. We have so much more to do. Obviously, we ended the last season with Cooper Howard dealing with, I think, a very common marriage problem. What do you do when you find out your spouse is planning nuclear war? And so he's going to figure that out, and as he does, he's going to uncover a greater conspiracy with huge implications for the wasteland. All right, well, we'll look forward to seeing how that unravels. Season 1, of course, was known for amazing original characters that you guys built in the Fallout world. We thought that was so cool, but now that you're diving a little more directly into New Vegas, I think the fans here want to know, are we going to see any more direct ties to the video game and characters, locations in this season? Well, we're super proud of the original story that Geneva and Graham are telling, but there was one character in particular from New Vegas. Amúgy ezt is elhiszem, hogy ez is egy really ez is rendben van. Possibility of seeing a little bit more from writers were no. Figyelj, négyük közül az egyikkel nem stimmel valami.
1,000 words? Oh. I think so. Okay. All Az right. egyik Well, az it egy faszi sounds csaj. like then we might get to hear a little bit more Seal of season 2. Is that possible tonight? Well, I don't know, Jeff. I heard you like world premieres. We like those, right, guys? Right, Gamescom? Gamescom. All right. Szegény csávó, azt tudja, hol van. Of our teaser trailer for season 2 of Fallout, streaming this December on Fallout Prime Video all over the world. Amazing. All right, let's check it out. Thanks so much, guys. Here we go. Na nézzük azt a trailert. Ha már játék nincs. I'm looking for someone. Common story around here. Someone you care about or someone you hate? Na ezzel a haja jobban néz ki. Great question. What say you, Miss McLean? Why would my dad go to Las Vegas? You want to know why the world Rájöttem, a nő játsza a Gult a filmben, vagy a Tranyó. with one man. Jó, amúgy ennek a sorozatnak jó a hangulata. Csak az első évadban felbaszott a csaj. Like yourself, I am the very best at what I do. Ez jó meg vagy Is I know everything. I know there's a war coming. The bombs will only be the beginning. Igen, ez rendben van. Igen, ez nagyon rendben van. My concern is that you would do just about anything to save your family. I think you are actually quite a violent man. You just don't want to kill me yet. Let's get lucky, shall we? I defer to you about what to do in this situation. Jó, ez amúgy remélem volt. How about that? That looks incredible. Deathclaw, of course, in our first look at the new season, and Robert House is Jonathan Tease, played by Justin Theroux. It is an amazing Gamescom exclusive, and we've got another one for you. The first drop of the all-new Season 2 posters. We cannot wait to see what Lucy, Maximus, and the Ghoul have in store for us when Fallout Season 2 begins December 17th, with new episodes premiering weekly on Prime Video. All right, now back to you, Shocks. Thank you so much. That looks so awesome. I can't wait. But last year, Indiana Jones and the Great Circle was acclaimed for its incredible gameplay and story. And next month, the adventure continues with The Order of Giants, a story expansion with new puzzles and foes. Here is your first look at the gameplay and a special announcement. Valamikor neki akarok ülni még egyszer az Indiana Jones-nak, kurva jó volt. Már lehet megvárom a DLC-t. What do you know about the legend of the Nameless Crusader? Fierce warrior. Fought in the siege of Antioch, 1097 AD. Very tall, like a giant. Pope Paul IV had an item of this crusader in his possession, his helmet. Well, I'll tell you what. If I see the helmet, I'll leave it exactly as I found it. Sound good? Oops. Fogadjunk, rakna bele TPS-en. Giant guardian.
lizard skull way back. Egy Wolfensteinnek így is örülnék, basz. I can't believe you dare to investigate this. Impressive. Baszol néz ki amúgy. For a snake. It says semper vivus. Always living. Lesz az új kodnak kampánya, sajnos. De egy hulladék. The Order of Giants. Szeptember 4, ez tök jó. Az ügyejtől. Na? Istenem! Mi a fasznak? And the Order of Giants is coming on September 4th. Vegyetek inkább roguelite, just gyerekek. announced, it will also be released on Nintendo Switch 2 in 2026. Yeah, you can clap, of course. Now, let's step into the world of Deadpool. First announced at Summer Game Fest, here is the latest trailer for Deadpool VR, which reveals more of the villains and the release date. Ez Deadpool VR-ba az meg megint. My massive, galaxy-spanning streaming network is expanding. Nice imagery. To score eyeballs, I need talent. Now that is efficient exposition. The biggest, baddest bastards recruited across time and space. They require persuasion. Look who it is. Spyro Gyro, a deluxe portal for 2, if you please. Adoring fans will be watching your every move. Fighting on a reality show to the cheers of trillions. Minimum effort. I have little tolerance for low ratings. Oh shit. OMG. Hát, nekem most hiányos lesz a Call of Duty gyűjteményem. Yeah, that's right. Mojo is in Deadpool VR 2, voiced by John Leguizamo. Now, on to this next world premiere. Pecás játék. Warhammer. De mi a gyíkom ez? Valami izé jön? Tudod, ilyen, mint a régen voltak a tankos játékok? Bot? Tehát ebben vannak modern izék is. Tankok, azt nem lehet bot. Abban nem csak hidegháborúig vannak a tankok. Többen írjátok, hogy World of Tank, elhiszem nektek. Bot 2.0? És mit fog tudni a bot 2.0? Lesznek benne tankok? De mi az a World of Tanks 2.0, bazd meg?
The World of Tanks Update 2.0 lands September 3rd. This is the biggest update in the game's history, featuring 16 Tier 11 tanks and tons of new and upgraded features. Absolutely. All right, next. Saber and Focus delivered Space Marine 2, one of the most fun Mit lehet tudni a World of Tanks 2-ről? Well, next year they are set to do it again in John Carpenter's Toxic Commando. This FPS action game combines classic 80s action horror with over-the-top humor. Well, here is the world gameplay premiere of John Carpenter's Toxic Commando. Next step, improvise. Megint Call of Duty? Vagy mi ez? Nem figyeltem. De, nem a kodnak a zombi módja? A fasz nem, ez is mi ez? Nem, ez nem az. Mi ez? I need some first blood. John Carpenter's Toxic Commando. Mondhatom, hogy Saber Interactive az nem már a kötélhúzásból. A Saber Interactive-ot azt mennyit dolgoztatják, baszki? Az is fél évente jelenik meg tőlük 2 cím. Super fun. All right, our next reveal comes from a true legend of game design, Ron Gilbert, the mind behind Monkey Island, Maniac Mansion, and so many other classic games that define the golden age of point-and-click adventure games in the 80s and 90s. I loved those games growing up. Well, now Ron is back with something completely new and completely unexpected. It's called Death by Scrolling, a roguelike vertically scrolling RPG set in purgatory where you'll battle waves of enemies, hoard gold, and do everything you can to stay one step ahead of the Grim Reaper herself. Here's the first ever look. Megér 3 eurót a BF 2042 amúgy, főleg az új update-tel. Nyugodtan vedd meg. Szerezd meg a BF6-os skineket is. 3 euróért ajándék. De milyen, mit fog tudni? Zeki, írd már le, mit fog tudni a World of Tanks 2. X-on, tesom, köszi a csatornatagságot, 8 hónapos vagy. Jövő hónapban megszületsz, bro. Tessék, ez lesz a WoW-nak a előrendelői ajándéka. Ez a mount, meg ez a pet. It's very fun. I've actually been playing this game over the past few weeks, and trust me, it is dangerously addictive. The screen, as you can see, never stops moving, so you're constantly on the move fighting to stay alive. A really fun game. Make sure to check it out. All right, now onto a studio known for its unforgettable storytelling. Back in 2019, the groundbreaking RPG Disco Elysium took home 4 Game Awards. Since then, Zaum, the studio behind it, has been through a host of changes, but tonight, 6 years later, those who now make up the studio are ready to give the world the very first look at their next CRPG. It's a dive into the shadowy world of espionage, where the truth can be stranger than fiction, and every failure isn't the end, but the start of a new path. I once knew a spy. Brilliant. Ez betegen végig szenvedni a szörnyű. Magnetic. Her name was Herschel. Dark gold hair,
a well-worn life beneath. A dandelion puff, waiting to be blown. She tried to look out for me. Azért simán elmehetek inni, mert nem maradok a semmiről. Everything she touched rippled into failure. Gamescom Cares, our platform for responsibility projects here at Gamescom that we hold very close to our hearts. This year, we are giving the stage to highlight one of the many great initiatives. It's dedicated to all the games promoting democracy. We invited the developer to learn more about it, and I'm here with Jörg, CEO of Paint Bucket Games from Germany. Hello, tell us about the game you made, The Darkest Files. Hi, thank you. In The Darkest Files, we tell the true story of Fritz Bauer, who was persecuted by the Nazis and forced to flee Germany, only to return after the war to fight them with the sharpest sword of democracy, the rule of law. Jó, hogy nem voltak elvárásai. Minden esetre a WoW Cinematic biztos baszó lesz. And how this leads to darkness, but it also shows that we cannot simply stand by and watch. When this happens, we must take action. Indeed. There are other examples like your game playable here at Gamescom, such as Glass House by Flat 28 Collective from Italy. Srácok, a Steam-en mindig 18 órakor szokott in a lockdown apartment block at the dawn of a world war. And compensation not guaranteed by Team Project Lunch from Singapore. Szóval Steam-en mindig 18:00-kor szoktak az akciók aktiválni. A BF az jó lesz, emiatt nem aggódok. Can you tell us why these games are so important and so impactful? Well, games are more than entertainment. Like any great art form, they reflect our concerns, our fears, our hopes, and what preoccupies Lemaradt volna róla, beteg vagyok us. tegnap este óta, lázas azért szenvedek itt. Minority rights are being violated, and the world is becoming increasingly interconnected. So games are a powerful medium for addressing these issues, and they have the potential to inspire change. I am glad that not only are many people in the global games industry engaging in projects like this, but also more and more institutions like the European Commission or the United Nations. A very important message. Thank you so much, Jörg. And of course, thank you to all of the dedicated developers around the world who put so much heart and soul into those games, making the world a little better. Please check them out, everyone, and check out all the initiatives of Gamescom Cares. Now, we have much more Gamescom ONL to come next. It's a very special performance of the music of Clare Obscure Expedition 33, plus Hagyjál már ez a kurva Expedition 33-mal. Zenéltek itt. Forró. Ó, Zeki, ez nekünk való. You're just a part of my life. And you're just a part of my life.
ageless slumber. The primal flow awakens once more. Szerintem addig nézzük meg a World of Tankot. Mert hogy van ilyen 2.0 overview. Várj, ez 16 perc. Your ignorance is despicable. A power stirs deep beneath us. Whatever's lurking, it's behind this gate. The ground is shaking! It's people! We have to take it down! How long have they been trapped in here? Be it destiny or chaos, I shall break the sun! Föl se fogom, mi történik a kijelzőn, bazdmeg. For the final reckoning. Kösz a semmi. Delta Force! Nagyon nyomulnak most szegénykéim. Visses Battlefield-el. Full gyenge. Így videóban egész jól néz ki, de mozgás közben. Team Studio Group. You just got a fresh look at Delta Force, which launches today World on of Tanks, PS5 and Xbox. And the best part, it is free to play. Now it is time for something truly special and one of the most requested moments from our community this year. Earlier in 2025, Clare Obscure Expedition 33, the debut title from French indie studio Sandfall Interactive, captured hearts with its stunning Belle Époque-inspired world and unforgettable style. Absolutely. This is a very special game, and tonight we wanted to bring that world to life right here on stage at ONL with a special acoustic performance from the game's soundtrack. Please join me in welcoming, for their first big live performance ever, the composer of the game, Lauriane Testard, and vocalist Alice Dupont-Pissier, performing Alicia from Clare Obscure Expedition 33. No, Gustavo természetesen. Persze. Nőnek milyen hangja van az? És az nem playback. Aztán mindegy. Most tiltatták le a YouTube-on.
Kemény volt. Így élőben nyomni. Mondjuk jobban ültem, hogy ezért tényleg tik, tá, tá, rira. It was absolutely beautiful, absolutely amazing. Thank you so much. And we have so much more opening night live right after this. Na! Ninja Since Gaiden. ancient times, the Hayabusa and Raven ninja clans have fought to keep peace, with the Hayabusa clan in the spotlight. But your clan, the Raven clan, has always had a secret motive. Thanks. I owe you one, Hayabusa. Expect heavy resistance from the DDO. Yo. We're all counting on you, Yakumo. Yakumo, just focus on the hostiles for now. Understood. Stop this madness. Stay away from the Dark Dragon Seal. Go back home to your little raven nest. A Microsoft így tette jóvá a Platinum Gamesnek. Mi volt a játék, ami nem jelent meg soha? Most törölték. A sárkányos. The very fiend that resurrected the Dark Dragon years ago. Even a mortal such as yourself has heard of me. Skillbound, yeah. I'm sure. Soulbound. Die, insect. Azt nem tudja, ami van. Please, don't kill him. No, az a Ninja Gaiden, ez jó lesz. És jön Xbox-ra is, nem a Game Pass. Well, we've seen so many great games so far, so make sure to spread some love to these amazing developers and teams behind them, and wishlist your next favorite game on Steam by checking out our Gamescom Steam event. And the best thing is you'll find even more games from this year's Gamescom show floors, from beloved indies to big blockbuster titles, by scanning the QR code below. Now it's time for the world gameplay premiere of an MMO shooter set in a post-apocalyptic dystopian Seoul, South Korea. From NCSoft, this is Cinder City, blending narrative-driven shooter action with a vast, seamless open world. FPS Open World-ban, NCSoft-on. Freeze, ADF! MMO-ban az. Get on the ground now! Drop your weapon or we'll shoot! Drop your weapon, last warning! You've crossed the line. Are you trying to get us all killed here? 3 minutes to drop. Everyone stand by.
But that's not all. We've now got a second brand new game from NCSoft. Time Takers is a competitive team-based survival shooter where the ultimate prize isn't points, it's time itself. Here's your first ever look at the gameplay. I floated in an ale-induced stupor, a ghost of my former glory. Until one day when I was stabbed. I thought I died. Instead, I was given a second chance in a strange world, alongside rogues from across the timescape. Hi. How you doing? Ez is szaggat. We promised to fix our past. I guess that's what we're here to do. Baszki, én csak BF-ezni akarok. Megjön a Unreal Engine. Ezt a kurva Unreal Engine már takarítsátok majd ne. For decades, Silent Hill has defined psychological horror in games. And tonight, the fog rolls in once again. Here's a brand new look at Silent Hill F from Konami, including the reveal of the American voiceover actress Susie Young as Hinako. Congress 01 to HQ. We haven't found an active suspect at the scene. Chances are good, but it's still no water. You better consider your hunt. Over. Last seen fleeing Tsuneyoshi Shrine. Exercise extreme caution. Nem tudom, nekem eddig ezzel a Silent Hill F akármikor mutogatták. Nem éreztem azt, hogy ez is egy minőségi játék. Olyan gagyi dolgok voltak benne. I shall save your souls by claiming the life of your old self. Persze, azért adják le mindenhol, mert a Konami örülvér, hogy kiadnak egy játékot. What's that? What is this place? This way. We better get going. Továbbra is gagyi. Nekem. Mondjuk nem is a zsánerem a Silent Hill. With that in mind, today's a bit too extraordinary. So this is where you are. I wondered where you had gone. You need to start getting ready. It's time to say your goodbyes. You're going to kill them. ETS 2-ről nem lesz info. Örüljön, konzolokra, ennyi. Majd bejelentik egyszer meg egyébként. No. It's got my home too. The halls, the doors, everything's changed. Tell me, who are you? Please. Just die. It must be hard for you to bid farewell to childhood friends. Yes. Hmm? No.
Nem hiszitek el, de talán egy szót megjelent. A címét is tudtam kiolvasni. Starfield, jön PS5. Ja, de hogy is. Kronos. This is the Traveler, an agent of a shadowy faction known only as the Collective. And in Kronos the New Dawn, you'll step into their role. From Polish horror powerhouse Bloober Team, nominated last year at the Game Awards for their Silent Hill 2 remake, comes a bold new vision of survival horror. In this world, the dead don't stay dead. When they find each other, they merge into something far more terrifying. Launching September 5th, here's your brand new look at Kronos, the New Dawn. Jó, az jó lesz ez a játék amúgy. Mondjuk a blooper az előző játékokkal is arra tudnának. Mi volt az a... Nem Medusa, nem is Mediátor. Milyen fasz volt az előző játékok címe? Medium. Are you glad to see me, friend? Ez nagyon jó lesz. Nagyon Dead Space. Az a vakina a sisakon. Stay calm. Jó, ez beteg. Ez ön Game Pass-ben? Nem, de kell. All right, for our next trailer, let's turn it over to the head of sequels at Obsidian Entertainment. Guten Tag, Gamescom. Look at this. Tens of thousands of Europeans packed into one building in the dead of summer with absolutely no air conditioning. This is the type of dystopia we here at Obsidian Entertainment absolutely respect. What is this? Am I experiencing Schadenfreude right now? I may have messed up the pronunciation, but you knew the idea. How are you? My name is Mark. I am the head of sequels here at Obsidian Entertainment, and I've got big news. I am going to drop a brand new trailer for The Outer Worlds 2. What are you gonna get? More planets, more chaos, and an actual release date now that GTA 6 got pushed to the spring. So, strap on in. Stock up on some gummy bears, stock up on your favorite pretzels, get ready. Here comes The Outer Worlds 2 trailer. Roll it, Jeff. It's gotta be Jeff that's rolling it, right? And now, a trailer for the part of the game you'll remember more than the ending.
The companions. Let's skip the diplomacy. Chemically enhancing your statistically unsafe lifestyle. This might sting a lot. Ooh, an enemy. Son of a spread. Be grateful you're not on fire. And no, you can't sleep with them. Most már csak a VOG kiegészítő miatt nézzük meg. Lots more to come here at ONL, but now a first look at Inzoi Island Getaway with Inzoi's first and free DLC, which is coming tomorrow. Érted? Inzoi DLC, miközben early access a játék, baszki. Mai napig nincs kész. Először be kéne fejezni a játékot. Ciao Richie. Where calamity began, this trial shall end. Awakeners, prepare for the final confrontation. ilyen freeze, járványi. Nani ぼーっとしてんだよ。やることが山ほどあるんだ。早く出発するぞ。さてさてさて、CBT 募集が始まるってよ。絶対参加してくれよな。Na, roguelike X. Vagyis Xbox roguelike. Ez jó tudsz amúgy szerintem, nem várom meg kipróbáljam. Biztos geci kényelmes lesz ez a szar.
Fighter 2, vagy mi annak a címe? It brought you here, my fire. My fire. Ez amúgy meg fog még valaha jelenni ez a játék? Your reputation is legend. Oh my, I think I know what you are. 450 nagyon sok lesz a roguelike. Amúgy. Itthon legalábbis. So weary is the wanderer. The treasures of fertile soil. Úristen, októberben jön. A firm release date for Vampire Bloodlines 2, October 21st of this year. And next, fölmész a konzolvilágra, ilyen 130 év vannak Z1-es roguelike-uk amúgy. Az viszont kurva jó vétel. Steam Deckről. Still in early access, Enshrouded has already let friends adventure, fight, and build together in endless ways. But tonight, the world is about to change forever. A new force is coming, one that will redefine how you explore, how you build, and how you survive. It's a monumental edition, and you're hearing about it first, right here at Opening Night Live. Listen. I dreamt of a time before the corruption and the fight for survival. I dreamt of a shimmering home and of exile. To find peace, we must brave lesz Half-Life 3 sor. The deep. Hear the old gods whisper, and an ancient fury awakens. Tudjátok, mit fognak még itt bemutatni? Assassin's Creed Black Flag Remastered. To yield to our will, for there is no greater power than the flame of the faithful. And tonight at ONL we have news of the latest Xbox franchise that is coming to PlayStation for the first time and the reveal of brand new expansion as well. Age of 4, PS5. Ez jó. Microsoft nagyon jól csinálja, baszki. Innen is lehúznak egy kis lóvét. Shadow Drop-pal nem fog majd október vagy novemberben. Ez jó, hogy jön, tényleg. November 4. Nice. Honored friends, masters of the blacksmith's guild, let me introduce a young master of our craft and new owner of Kutenberg's old forge, Henry of Skalitz. Ready? We can begin. Legacy of the Forge. First look at Legacy of the Forge, the second story expansion for Kingdom Come Deliverance 2. You'll put your blacksmithing skills to the test to acquire and repair a legendary burnt-down forge with brand new design features. All right. Do we have any Cult of the Lamb fans in here? All right.
it's time for some big news for the darkly comedic action adventure management hybrid game. Here's the announcement of a major expansion to the game coming soon. Atya úristen. Awesome! Now, last year, World of Warcraft celebrated its 20th anniversary and kicked off its 3-expansion story arc, the World Souls Saga. Here to tell us more about what's to come is executive producer Holly Longdale. Hello, everyone. I am so excited to be here to reveal our next adventure, World of Warcraft Midnight. I'm equally excited to welcome you all home with our new housing Ahogy egy feature. Frostmourne van a And nyakában, if csak you're szólok. here at Az a cipzár. Gamescom, please come by and check it out on the show floor. We have a lot coming in this next expansion, our 11th expansion. To start with, on the horizon, there's a looming darkness, and it's threatening the ancestral home of our blood elves. Hoppá. But Midnight is also about light, and about hope, and about heroes who rise when the world needs them most. And it's about the bonds that tie us together. And it all starts at the Sunwell. And if any of you have ever played WoW, do you remember the Sunwell? Hogyne. With that in mind, please enjoy the premiere of our cinematic introduction to Midnight. The light guides my steps and illuminates my path. The light flows through me, and by its grace am I made one with all that is sacred. The light guides... Liadrin, it has begun. I need you with me on the wall. Orthamar, the void will envelop us soon. Only the light can save us now. No. The time for prayer has passed. Anyád. The Sunwell will not fall. Not while I draw breath. Little elves. I can see you grow weary. How much longer can you hold out? Flee and save yourselves. Liadrin, don't. Light be with you. What? You see? She understands it's hopeless. Soon,
You all will. The light guides my steps and illuminates my path. The light flows through me, and by its grace am I made one with all that is sacred. The light guides my steps and illuminates my path. The light flows through... I know that I am unworthy. I don't know if I deserve your help, but I know my people do. Please give them strength. I admire your spirit, but that will not save you. Soon, I will break your world. You can't even break one elf. Fú, geci a Harbinger, geci erős. This darkness comes to devour everything. And when it is finished, there will be no more light. Without your aid, we will perish. I beg you, help us. Will not fall. Not while we draw breath. Ja, basszó, szokás szerint. What a great cinematic. Nobody does those better than Blizzard, and hope you guys enjoyed that. All right, next is the global announcement of a new project from Team J, the dev team behind Delta Force. Project Spectrum is a tactical shooter for the fearless. It is a physiological horror PvEVP game. That's right, where you battle against monsters, other players, and your own sanity as widespread anomalies twist around the world. Face the horror or become the horror itself. Can you describe the sound in the recording? Sorry. Let's go back to the start. I remember the wind. Strong wind. What the hell happened? Most ez a Delta Force-osoknak egy PvE játéka? Lemaradtam. Sometimes
Loss can birth beasts and bury truths. What do you think? What if you are the beast? The beast? Let's go back to the start. All right, this next world premiere feels familiar, yet it is something brand new from Wargaming. And trust me, you've seen them with tanks, but you haven't seen them do anything like this before. And it's coming to PC, consoles, and Steam Deck. Oh. Tanképítő játék. Úristen, ez nagyon gagyó volt. This October, Sucker Punch and PlayStation take us back to the year 1603 into the sandals of Atsu, a lone ronin driven by a single purpose to avenge the brutal slaughter of her family at the hands of the ruthless Yotei Six. Tonight, we have a new look at the deadly, beautiful world of Ghosts of Yotei. Are you going to give me a line? Swordsmith's daughter. I watched that tree burn. How did you escape? Same way. I survived every battle. The thought of killing you. Ruthless spirits, wandering the land, driven by vengeance.
Sometimes I feel like that is what I am. Legends-et. Jövőre! Micsoda meglepi. There you have it, an amazing new look at Ghost of Yotei out October 2nd for PS5, and confirmed today on ONL, it's also getting a Legends co-op multiplayer DLC in 2026 with fantastical supernatural story and survival missions, all free if you own the base game. For nearly 3 decades, Resident Evil has terrified, thrilled, and defined the survival horror genre. Now, a new chapter rises from the shadows. Back in June at Summer Game Fest, we gave you the first glimpse at Resident Evil Requiem, and tonight, we are diving deeper with a brand new look that explores the haunting backstory of the game's protagonist, Grace Ashcroft, and why she may be the key to surviving what's coming. És reimagined zone, new feature, the housing, new feature price. Update-elik lehet azt. Zulamant is. Hang on. You have been on that thing all day. Well, if you're gonna work so late. Get some sleep, eh? I'm almost done, just a sec. It's really coming down hard. Mom, phone. Mom. It's right beside you. Ez nem a lánya, srácok. Hello? Miss Ashcroft? Yes. Who was it? Dunno. They asked for Miss Ashcroft and then they hung up on me. Rude. Nem a lánya. What the? They're coming. Grace, we need to go. Go where? Mom, what's going on? Hurry. Wait, who's coming? What's wrong? Shh. We need to keep our voices down. This is ridiculous. Come on. Tell me what's going on. Now is not the time. Grace, keep moving. Oh, who's that? Oh, I'm so sorry about the power outage. What happened? It's really no excuse, and I apologize for the inconvenience. Oh, no, it's fine. Yeah, don't worry. I should have it fixed soon. I just need to find my... Oh, yeah. Come on in here, Grace. Grace, look at me. Grab my hands. Okay, look at me. Look at me. In and out. Breathe in and out. Oh, Grace. I promise you, I will explain this all to you one of these days. Grace. Please know that you are my hope. Never forget that. What are you talking about? Just... I love you. I love you too. Okay. Mom, I'm scared. No. We need to find a way out of here now. But we don't have any of our stuff. We can come back for it later, Grace.
Február 27, asztalról. That game is insane. I got to see that sequence in Osaka about a month ago. Nice. There's a lot more to share, and there is a reason it was the most wishlisted title coming out of Summer Game Fest this June. Now, for those of you here in the arena tonight at Gamescom, there's some good news, because you'll be over on the show floor, be the first players in the world to get hands-on with a playable demo of Resident Evil Requiem at the Capcom booth as we count down to the launch this February. A huge thank you to Capcom and Takeuchi-san for that special look. And with that, Gamescom Opening Night Live comes to a close. With the celebration of gaming doesn't stop here. We'll be back on Thursday, December 11th for the Game Awards, streaming live around the world as we honor the best games of the year and give you a glimpse of what's coming in 2026 and beyond with tons of brand new game announcements. You're leaving, but before we say goodnight, we do have one last surprise. Na, most jön a Black Flag. A global announcement from a studio that walked away with multiple Game Awards wins for its last project. Please, take a look. Nem. Itt pöcsöm ez. Csak nem a Wu-Changnek a DLC-je tényleg. Vagy Wu-Chang, bazd meg, Wulong. Vagy nem! Black Myth Wukong. Isten. Már Wu-Chang már berögzt az anyamot. Where's the mountain? Hey! You're falling fat, losing again. Drop that, Cos, what up? Master will take us back, as long as we keep that mountain in our heart. Hey. No scolding, no flogging, life spared. Why risk going back? This place, we've got food on our table and... They're coming for us. Most ez mi? Teljes új játék lesz? There's a special announcement. Game Science has announced and kicked off development of the second title in the Black Myth series, this time starring Zhong Kui, the ghost-catching god who wanders between hell and earth. This will once again be a single-player ARPG rooted in ancient Chinese myth and folklore. And don't worry, to those who love the Black Myth series, the westward journey won't end here either. It's been amazing opening night live tonight. Thank you so much to Shocks for joining me. Thank you so much, Jeff. I had so much... Fú, gyerekek, csodálatos volt. Jó éjszakát mindenkinek. Ezt emészteni kell. Én is megyek, inkább fekszem tovább ki a betegségemet. Jók lehetek. Kösz a figyelmet, srácok. Ez egy elképesztő show volt. Jövőre már nem is nézzük.